13. fejezet. Térjünk vissza Telegdi kerti lakához, melyet azon érdekes pillanatban hagytunk el, midőn az ellene irányzott megtámadás kezdetét vette. Klárinak szándéka, mert az olvasó kétségen kívül gyanítja már, hogy e megtámadás általa idéztetett elő, nem volt más, mint Fruzsinát azon ígéretre kényszeríteni, hogy soha nem leend Artándi neje. S a tekintetbe vesszük mindazon okokat, melyek Klári lelkére egyszerre hatottak, senki sem csodálhatja, hogy benne e határozat támadott. Természetes szenvedélyessége, a véletlen, miáltal vetélytársának veszélyes helyzetére figyelmessé tétetett, a meggyőződés, hogy boldogságának egyetlen akadálya az adott szó, mely kedvesét Fruzsinához köti, Erzsébetnek beszélgetés, egy szóval minden közremunkát, hogy ilyen gondolat támadjon lelkébe, s mihelyt föltételét közlötte a legénnyel, kit Erzsébet a táborból elhitt, akaratának megváltoztatása nem állott többé hatalmában. A kemény férfi, kit a gazdasszonya történtekről tudósított, Klári kételjeit gyengeségnek nevezte. S vidőn a hölgy őt végre majdnem kétségbe esetten kérte, hogy az egész dologgal hagyjon fel minden, amit tőle nyerhetett, azon ígéret volt, hogy Fruzsina és más asszonyok Telegdi házánál bántatni nem fognak, és hogy velük Klári egészen saját kedve szerint rendelkezhetik. Andrásnak azon kívül, hogy Klári sértéséért bosszút álljon, a célba vett megtámadásnál még azon kilátása volt, Száleresit, kinek bizonytalanságait ismeri, ezáltal a keresztesek ügyéhez kötheti, melyet az már többször készült elhagyni. András tudta, hogy a merény, mely a Száleresi parancsa alatt álló seregek által követtetik el, az urak által neki fog tulajdonítatni, és minden kibékülés útját az ildomos polgár előtt elzárja. Klárinak meg kell nyugodni a helyzetén, s a dolgok fejleményét a sorsra bízni, melynek kerekei életünkbe ritkán vágnak be anélkül, hogy rá magunk ne adnánk alkalmat, de mely, ha rajtunk egyszer hatalmat vett, ellenállhatatlanul ragad el magával. De ám bár a hölgy Andrást gyermeksége óta ismerve jól tudá, hogy benne kegyetlenkedésre semmi hajlam nincs, s ígéretében bízott, voltak mégis pillanatok, midő magát közel érzi a kétségbeeséshez. A táborba akart futni, hogy apját, ki egész nap haza nem jött, az egészről tudósítva a terv kivitelét megakadályoztassa. Majd farkast akará szabadon bocsátani, hogy a közelgő veszély hírét Telegdi házához megvigye. Majd ismét az jutott eszébe, hogy maga megy el Fruzsinához, és neki mindent elmond. Térden állva fogom kérni, így bíztatá magát, hogy Pálról mondjon le, és ő nem fogja megtagadni kérésemet, hisz mineki Pál, kinek szeretetét nem bírja. Miért ne mondana le követeléseiről, ha én kérem őt, én, ki életét mentém meg? De mindezen föltételeknek nem volt eredménye. Részint Erzsébet okoskodásai, részint e nemesebb föltételek kivihetlensége legyőzték szándékait, és Klári dobogó szívvel várta az estét, midőn történni kell annak, mitől annyit remélt, és mire gondolva szíve borzadott. Midőn végre elsötétedett, nem fékezheté tovább nyugtalanságát. Megmentem őt, ha éltembe kerülne is. Szólt elhatározottan, s arcát kendőjével eltakarva Erzsébet kíséretében elhagyja a házat, és Telegdi kerti laka felé sietett. Egy tekintetet a csoportra vetve, mely midőn odaért a kertet már körülvette, meggyőzé őt,
hogy alig fogja teljesíthetni föltételét. Pesti Mester és Kalmár legények helyett, kiket András magával hozni ígért, s kik, mint hadi csapatjához tartozók, szavainak engedelmeskedtek volna, a sereg, melyet Klári maga előtt látott, a keresztes had söpredékéből állott. Itt-ott egy polgárilag felöltözött egyén tűnt fel, ki a rendetlen tömegen áttolakodva halk rendeléseket osztogatott. De a többi gyülevés nép volt, rongyokkal takart koldusok, fegyverhelyett kaszákat és dorongokat viselve kezeikben, és türelmetlenül várva a megtámadás jelét. A hölgy, amint Andrást keresve a tömeg közé vegyült, borzadott, midőn hallá beszédeiket, mikkel a tetthez készültek. Hol van András, száleresi boltos legénye? Kérdé tíztől egymás után. Az oláhok és tótok, kikből a tömeg nagy részint állott, nem is érték szavát. Mások bámulva nézzék a tisztességesen öltözött polgárleányt, ki félelem nélkül vegyül közéjük. Klári lelkét e pillanatban csak egy gondolat tölté el, megmenteni azokat, kiket ilyen veszélybe döntött. Hol van András, száleresi boltos legények? Kérdezi újra és újra mindeniktől, nem is ügyelve a fenyegetésekre, melyeket tolakodása előidézett. Míg végre egészen előnyomulva feltalálta az annyira keresettet néhány férfi társaságában, kik látszólag az egésznek vezetését vállalták magukra. András! Mondta Klári, midőn őt kezénél fogva társaitól kisé félrevezette halk, de parancsoló hangon. Küld ezen embereket oda, ahonnan jöttek. Álmodik ki a leányasszony, szólt Emez bámulva. Ez lehetetlen, Klárikám. Ne hazudjál, mondta Emez indulattal. Te csődítetted, ide szét is küldheted. S én mondom, tedd mindjárt, parancsolom. Meggondolta magamat, nem akarom, hogy a ház megtámadtassék. Ki ismeré a hatalmat, melyet Klári apjaházában sőképp Andrásra gyakorolt, nem csodálkozhatott a 16 éves polgárleány parancsoló hangján, de azon sem, hogy parancsai így viszonyok között András csak mosolyra készték. Eszem adta, mondta a legény jókedven, hogy haragszik, mint egy kis királyné, de ez egyszer, ha felakasztanak, sem teljesítettem akaratát. És fel fognak akasztani, mondá Klári mindig szenvedélyesebben. Mint csendbontót, mint lázítót fognak kivégezni. Én magam feladlak a királynál, ha nem széleszted el mindjárt a rablókat. Menje haza aludni, Klári, válaszolt a másik minden indulat nélkül. Ez éjjel munka, nem asszonyoknak való. Nem megyek el innen, egy lépést sem megyek, míg nem teljesítetted parancsomat. De legyen esze már a leány asszonynak, mondta Emez kissé bosszankodva, mit tehetek én ennyi ember ellen? Még mondani se tudnám mindeniknek, hogy menjen el. Hát az ördög érti mindazon nyelvet, melyen ezekhez szólni kellene, és ha tenném, legfőlebb is főbe ütnének, hát ez volna az egész nyereség. Próbált parancsolnák Klári. Köszönöm irántami jó szándékát, szólt az előbbi, de bármi kevés velő van fejemben, annyi mégis van, hogy a szánt szándékkal ki nem veretem belőle. De hát miért csődítettél ennyi népet ide? Nem mondta, de hogy csak a pesti legényekkel jött. Hát úgy is akartam. De ki tehet róla? Hát ez a nép olyan furcsa természetű. Mióta megtudta, hogy urainak nem kell engedelmeskednie, nem engedelmeskedik-e senkinek. Mondhattam, ne jöjjetek, elég már, az Istenért térjetek vissza. Csak annyit ért, mint a borsót hánynak a falra. Valód Isten csodája, hogy el nem merültünk. Annyian tódultak hajóinkba. Mit locsogsz annyi ideig ez asszonnyal? Szakítá félbe a szóló, durva hangon a kapu mellett állók egyik. A késünk még ránk csődül, az őrsereg. Mindjárt megyek, válaszolt e megszólításra az előbbi. Lássa, folytatás suttogva Klárihoz, e nép el van határozva, nem tarthatná fel többé senki, de nyugodtan lehet,
Telegdi kisasszonynak nem lesz bántása. Elég van itt a pestiek közül, kik szavaimra hallgatnak, s azokkal megmentem őt. Mielőtt Klári valamit felelhetett, az előbbi durvang újra felszólalt, s az egész tömeget mozgásba hozzá. Hel azzal a kapuval! Kiállta. Bárgyát a vasrostéhoz csap, amire a tömeg szavait ordítva ismétlé, s előre nyomult. Nem nyithatom fel, válaszolt egy remegő hang a kapu megett. S miért nem, aki lelke van, kiáltott az előbbi. A kulcsár eltiltotta, és a nagyságos úr. Telegdi István, szakítá félbe a szólót egy másik. Levele, le Telegdi Istvánnal és mindazokkal, kik hozzátartoznak, ordított húszang. És az egész tömeg borzasztó összhanggal zajgott utána. Fel! Fel a kapukkal! Kiáltott ismét az előbbi, türelmetlenül csapdosva a vasrostézatot. Nem válaszolt senki. Orrázúzunk mindent! Kiáltott egy másik, ha mindjárt nem eresztenek be! A vaskapun bárdok, fokosok csengő ütései hallatszottak, és a nép mindig türelmetlenebbül nyomult a kerítés felé. Minek e hasztalan gagyogás, hangzott egy szózat a tömeg között. Fel kell feszíteni a kaput. Fel kell feszíteni, ismétli a szörnyű visszhang, mely mint mennydörgés az éjj csendet hatalmas szavával eltölté. Csak egy percig várjatok még, kiáltott András, ki megsajnálva Klári kétségbeesését adott szavát csak ugyan be akará váltani, és ezért több csapatjához tartozó legényt maga körül összegyűjtve, a kapuhoz nyomult. A házban talált emberek élete csak úgy vala megmenthető, ha a nép azáltal, hogy erőszakra kényszerítetett, föl nem bőszítetik. És András ennél fogva el akart követni mindent, hogy ezt akadályozhassa. Nem én hittalak-e meg, hogy e háznál ma éjjel vendégséget tartsunk, szólt erős hangon. Ha ez otromba emberek vendégeimet nem akarják beereszteni, kit illett a rendcsinálás? Holla a medve! Még nincs tél, hogy lyukadba aludni hagyjunk. Nyis ajtót hamar! A pesti legények, kik között András tréfás modora által, melyel hozzájuk szólni tudott, nagy népszerűséggel bírt, most is helyben hagyó rivalgásokkal fogadák elménckedéseit. A többiek intése hatását várák. De miután hasonló modorban többször ismételt felszólításainak semmi eredménye nem vala, a tömeg újra elveszté türelmét. Bolondnak tartanak! Ki vagyunk játszva! Egyetértésben van velük! Üssétek, letörjétek be a kaput! Fel kell akasztani! Ezen és hasonló kiáltások eléggé figyelmessé tevék Andrást, hogy a felbőszült indulatok fékezésére hatalommal nem bír, és ha vezéri befolyásáról nem akar egészen lemondani, az csak úgy tarthatja meg, ha a néppel más hangon szól. Jól van, ha már becsületesen szót érteni nem akarnak, kiállta felgyűrve mentéje bőújjait. Másképp fogunk velük beszélni. Rajta legények! Törjük fel a kaput! E szavak alig mondattak ki, midőn a vasrostézat ismét 100 csapástól csengett. Káromkodásokkal vegyült biztatások, a hátulsók kiáltásai, kik az elsők ügyetlenségét szidva előre nyomultak. Ezeknek lármás panaszai, a szorongatottak jajkiáltása, s felbőszült indulatok vad szózatai, melyek ezen százféle erőlködés között ides, tovamozgó embergomolyak között egyszerre felhangzottak, oly egészet képezének, mely előtt Klári elborzadott. Szerencsére, mit semmi vezér intő szava nem tehetett volna, a vas rostézat feltartá a dühöngők erőszakát, s a kapu mellett állók ellankadva hosszú erőlködéseik után velük egy ideig felhagyának. Ezen nem megy be az ördög sem, szólt homlokát törölve egy izmos férfi, ki felgyűrt ingújakkal ezen egész időközben nagy kalapáccsal döngette a rosté egyik rúdját, skit, ha a sötété engedné mindenki kormos kezeiről azonnal kovács legénynek ismert volna. Magam dolgoztam a kapun, nincs párja az országban.
Várfalon könnyebben keresztül vágnám magamat, mint erudakon. Átkozott, szólt egy másik, s mégis itt kell betörnünk, vagy sehol. Az egész kertet kifalazott árok veszi körül, s megette hasonló vaskerítést találunk. Már miért csinálták kentek, hogy kegyetlen erősre kaput? Hisz az igaz, mondta az előbbi. Ha az urak lakásaik kerítéseit maguk készítenék, fogadom, nem volna sok baj a betöréssel. De miért vagyunk oly bolondok, hogy helyettük dolgozunk? Most más valahol kell rést keresnünk. Míg a nép új ostromára kedvezőbb helyet keresve a kert körül elszéledett, András előre látván, hogy a lankadság, melyel a nép most visszavonult sokáig nem tarthat, s nem kétkedvén, hogy elrostézat megújított erőlködéseknek végre engedni fog, ismét a kapuhoz ment, és a megette vélt őrt mindenre, mi előtte szent kéré, hogy azt jó szántából nyissa fel. De suttogó kérései, mint előbb zajos felszólítása felelet nélkül maradtak, s ő kétségbe esve békésebb szándékai teljesíthetésén a többiek közé vegyült, kik az ostrom megújításáról tanácskoztak. A kapus megrögzött hallgatásának oka az vala, hogy a támadók számát észrevéve veszélyes helyét rég elhagyá, s mihelyt a vasrostézat az első csapásoktól csengett, elrémülve a terembe sietett, hol a kulcsár körül a ház minden cselédei összegyűltek. Hogy merted odahagyni a kaput? Támadá meg a kulcsár haraggal a bervanót. Azért fizet urat, hogyha rád szükség van, elszaladj! Nem is azért ám, hogy magamat csupa mulatságból agyonüttessem, főképp, ha uram nem parancsolja, válaszolta megszólított, kiben a nagyobb félelem a kulcsár iránti tiszteletet elnémítá. Egész hadakkal maga Toldi Miklós sem küszködött? Hát sokan vannak, kérde egyszerre több hang, melyek között Bebek Katalin vén komornájának rikácsoló szózata különösen kitűnt. Legalábbis 10 000? Jézus Máriát, mit akarhatnak itt? Hát rabolni, gyilkolni, erőszakot űzni. Boldog Isten, mi lesz belőlünk, sikoltott a komorna. Úgy szidják urunkat, folytatá az előbbi, nem is hallani mást, mint átkozódásokat. A parasztok ellenségének mondják. Káromkodnak, hogy a keresztes hadat ellenezte. Isten, mert miért is ellenezte a keresztes hadat, sóhajtott a szakácsné. Bizony jobb lett volna, fohászkodott az előbbi, a keresztesek halálos bosszút esküdtek ellene. De hát miért nem mondtad nekik, hogy elutazott? És az egész úri családból nincs senki a háznál, kérde a kulcsár, ki az egész idő alatt a szobában s fel alá futva a szólót most a kétségbeesés kifejezésével mellen fogá. Szerencsétlen, hát ha ezt mondod nekik, elmentek vala. Megbolondult kend, mondta emez a kulcsárt ellökve. Azt hiszi-e, hogy ezek elmennek, míg a házban valami marad, mit magukkal elvihetnek? Mit maradjunk itt a háznál? Kiáltotta most egy a cselédek közül. Meneküljünk, a hátulsó kerítésen még kimenekedhetünk. És e szóra a bizonytalanságban álló csoport mint egy egyszerre életre ébredett. A kulcsár, ki ha e rés létezéséről eddig valamit hall, azt bizonyosan becsináltatta volna. Most a menekvés reményénél, mint egy őrülten rohant az ajtó felé. Mások a teremben talált becsesebb dolgokat kapva fel, utána siettek. De e remény is eltűnt. Alig értek ki a házból, midőn a kertészlegények egyike tudtokra adá, hogy a réstől jő, és az egész kerítést ott is kívülről emberekkel körülfogva találtak, akik szerencsére az átbúvót nem ismerve azon tanakodtak, nem jöhetnének-e azon oldalról a házhoz. A cselédek kétségbeesve tértek vissza a terembe. Legjobb, ha a kaput magunk felnyitjuk, tanácsolák többen. De azon esetre is, ha ez a nagyobb rész által, mint félénk emberek között minden, mi az elhatározó pillanatot közelebb hozza, nem elleneztetett volna,
Mindenek előtt embert kellett találni, ki e tanácsnak kivitelét magára vállalja. S főképp, miután az ostrom megkezdetett, a dühöngő csoporttal senki sem akart először találkozni. A kulcsár és egyrészt térdre borulcs imádkozott, a többiek összekulcsolt kezekkel futkostak körül a szobában, vagy kinéztek a sötét kertbe, honnan az iszonyú zaj mindig növekedő erővel hangzott fel. Nyugodtnak az egész tömeg között csak egy öreg csatlós látszott, ki idősebb levén, hogy sem urát hadaiban és utazásaiban követhetné, e házban lakott, s a veszély által úgy tetszik legkevésbé sem fosztatott meg lelki nyugalmától. Komolyan állt ott a terem közepén, jobb kezével, mint egy önkéntelenül szorítván kardja markolatát, s úgy látszott, felindulás nélkül várta a pillanatot, melyben hadak között folyt életének hozzáillő végét érendi el. Végre megszűnt a zaj. A támadók egyidőre felhagytak az ostromlással, s midőn a vén csatlós az ellenség mozdulatairól bizonyosságot szerezni a kertbe ment, s tanácskozásaikat meghallgatván a váratlan nyugalom okát a teremben elbeszélte, egyesekben új remény ébredett. Talán nem fognak áttörhetni a vasrostézzaton, mondta a kulcsár valamivel nyugodtabban. És addig ennyi lármára a várból segítség jön, hisz Telegdi őnagysága házát csak nem hagyják védelem nélkül. Én is azt hiszem, jegyzé meg a csatlós, ki miután künyárva észrevett, hogy a megtámadók semmi, az ostromra szükséges szereket magukkal nem hoztak, most a ház védelmét lehetségesnek gondolá, de mi, amíg a segítség megérkezik, védelmezni kell magunkat. Ha senki sem őrzi a kapukat, akkor, ha nem törhetik fel, átmásznak. De csak álljunk mi férfiak oda alabárdokkal és egyéb fegyvereinkkel, s fogadom, elmúlik kedvük, hisz egy pár puskánk is van a háznál, nem magyar, aki fél. A csatlós tanácsa általános helybenhagyással fogadtatott. A bátrabbakat a megmentés lehetősége, a legfélénkebbeket kétségbeesés lelkesítette. Mindenki fegyverért sietett, s a kertészt kivéve, ki még mindig a kapu felnyitását ajánlá, nem volt senki, ki a bátor tanácsnak ellenmondana. Majd bizony, szólt a csatlós, ki két óriási puskával a terembe visszatérve a kertész okoskodásait hallá, hogy kimetéljenek, mint te a salátát, ha felmagzik. Gyáva teremtés! Nem hiába, hogy egész élteden át szegfűvel és rozmarinnal bajlódtál. Ne félj, vasárnap szoknyába öltöztetünk. Nem bánom, csak éljek még vasárnapig, mondá a ma siránkozó hangon. De mit használ, ha a parasztokat védelem által még inkább felbőszítjük? Ellent nem állhatunk. Míg mi a kapunál küszködünk, bejönnek a kerítés más helyén. Bohó! Nincs-e hát két öles falazott árok a kert körül, azon kívül vagy magas fal, vagy éppen olyan erős vasrostély, melyen azt az egy helyet kivéve, hol egy rút hiányzik, s hol éjjel kulcsár úr tudta nélkül kiszoktunk bújni, az ördög se jöhetne át. Menj imádkozni, és te fogd a puskát, mondá, nagy lőfegyvereinek egyikét a kapusnak kezébe nyomva. Ne reszkes, ördög adta, és tudsz vele bánni? Többször megpróbálta célba lőni, de csak akkor süsd el, ha mondom. Sok ideig tart, míg ismét megbírom tölteni. Kent pedig, szólt végre, mielőtt társaival kiment a kulcsárhoz, bort hozd fel a pincéből, de jót és sokat, érti-e? Az ember ereiben vérnél egyebet nem érez, nem meri kiontani. No, szaporán legények! A gazemberek odakül veszteni kezdik türelmüket, és új megtámadásra készülnek. Hatalmat csak bátorság ad, de veszélyes körülmények között e tulajdon mindig megszerzi azt, és nem képzelheti senki a pontosságot, mellyel e pillanatban a csatlós rendelései mindenki által teljesítettek. Kiket a hátulsó kapuhoz állított, s kiket magával a főbejáráshoz vezetett, hol a legtöbb veszély fenyegete,
mind szó nélkül követték parancsait. Maga a büszke kulcsár, mintha ura küldené, sietett a pincébe, s a legjobb szerémi borral tért vissza. Úgy látszott, mint a vén katona egyszerre királlyá vált volna szolgatársai felett. Alig értek a védelmezők a kapukhoz, midőn a támadás kettőzött dühösséggel megújítatott. A nehéz rostélyzat most is ellenállt minden erőlködéseknek, s a csatlós, ki nehogy a védelmezők csekélyszáma kívülről észrevétessék, társaival fák megé rejtezett, s tetleg csak akkor akart föllépni, ha a kapu feltöretnék, vagy ha valaki annak átmászását megkísértené, örömmel látá az ellenség sikertelen fáradozását. Marha nép, suttogál mellette állókhoz, midőn még annyi eszük sincs, hogy a rostélyon által másszanak. Így, mint most erőlködhetnek hónap utánig, addig csak valaki eljön segítségünkre. S ezzel a csatlós vezéri méltósággal felfogá a kulcsár által odanyújtott kancsót, belsőkép áldva e történetet, mely által az ószerémi bornak más viszonyok között nem remélhető élvezetéhez jutott. Miután a megrohanás részint itt, részint a hátulsó kapunál még egy párszor hasonlóképp sikertelenül ismételtetett, a csatlós bátorsága a kulcsár által bőven osztott óbor lángjaitól nevelve elterjedett a többiekre is, s a rövid idő előtt remegő csoport között mindig többen voltak, kik alig győzték bevárni a pillanatot, midőn az ellenséggel fegyverben megmérkőzhetnek. Maga a kulcsár több méltósággal járt ismét hívei közös kérdé, nem volna-e jó egy pár lövést tenni e gazemberek közé. Majd ha az őrsereget jőni látjuk, majd akkor, volt a csatlós válasza. Még a bikát se jó felbőszíteni, de nem ám. Ha egy párt agyonlőnének közülük, kettős düvel rohannának ellenünk, és az ember, ha neki mérgesedik, vas rudakat is eltörhet. Na de hát a segítség nem késhetik soká, a város kapui mellett vagyunk, s eddig rég neki készülhettek. Ugyanaz volt a megtámadók véleménye is. Bármi nyomorult vala a közhatalomnak állapota hazánkban, mégis valószínűtlennek látszott, hogy egy ház, mégpedig az ország egyik főbb hivatalnokának háza, a főváros kapui előtt néhány száz paraszt által megtámadtathatik anélkül, hogy valaki segítségére jönne. S a tömeg vezetői tanácskozni kezdének, mit tegyenek. Ha csak 10 lovas jön, mondá az egyik a kapu mellett állók közül, egy gyülevész nép mind szétszalad, s fogadom, mindjárt itt lesz Batthyány maga az összes őrsereggel, addig nincs mód benne, hogy az átkozott kapukat feltörjék. Ó, csak legalább lajtorjákat hoztunk volna magunkkal, szólt egy másik, de ki hitte volna, hogy ennyi ember egy kaput nem bír feltörni. Tudnék én egy módot, mondta az előbbi kovácslegény, ki egyik kezével kalapácsára támaszkod, a másikkal homloka verítékét törölgeti. Ha egy pár ember átmásznék, s belülről a lakatot verné le. Ördög teszi, mondta a mellette állók egyike. A kapu fölött láncsa mellett áll, ki mászás közt elcsúszik, nyársra vonja magát. Az még nem baj, válaszolt az előbbi. Kicsúszni én nem fogok, de hát ha a kapu megett emberek állanak. Nekem egy csendesség ott a házban nem tetszik, mind teli vannak cselédekkel, s nem mozdul senki. Alkalmasint valami cselt gondoltak ki. Attól ne félj, szólt közben mély hangon egy paraszt, ki az egész ostromban eddig a legdühösebbnek között tüntette ki magát. Vagy a pincébe bújtak, vagy elpusztultak a házból.
Elég hiba, hogy a hátulsó kaput csak később fogták körül. Nemes koponyákon szerettem volna megpróbálni fokosomat, nem törnek ebbe oly könnyen, mint fiamé, melyért az ispántól 20 forint vérpénzt kaptam. Átmászok én veled, magam is. Igen, és hogyha bent leszünk, mondá fejét vakarva az előbbi, és távolról lódobogás hallatszik, vagy valaki elkiáltja magát, az őrseregjön, a többiek elszaladnak, hát mi mit tegyünk? A kovácslegény minden biztatások és ígéretek ellenére csak fejét csóválta, azonban tanácsa a már lankadó buzgóságnak, melyel a nép a kert ostromához fogott, új életet adott. Át kell mászni a kapukon, hangzott mindenfelé, és mindig többen s többen ajánlkoztak a merényre, mely ennyiektől követve most már a kovács előtt sem látszott annyira veszélyesnek, mint előbb gondolá. Csak utánam jöjjetek, kiálta, midőn a rudakhoz kapaszkodva fölfelé emelkedett, és az alatta hemzsegő tömegre visszanéze. Ha szerencsésen átmegyünk, a háza miénk, belülről én magam leverem a lakatot kalapácsommal. A pillanatok, melyek alatt hűn a tanácskozások folytak, a kertben levőkre nézve aggodalomteli várakozás pillanatai valának. S főkép, miután az ostromlók a kaput újra megrohanták, és miután a kovácslegény fölfelé emelkedő óriási testét a rostélyon át a védelmezők meglátták, ezek közül néhányan elveszték ismét előbbi bátorságukat, azonban a nagyobb rész a csatló szava is példája által bátorítva komolyan védelemre készült. Helyzetük nem vala reménytelen. A kert a vaskerítésen kívül mély és kifalazott árokkal volt körülvéve, mely az átmászást még inkább nehezíté. Ez új megtámadási módnak, tehát leginkább csak a kapuk valának kitéve, és ezeknek védelmére telegdi cselédei elég számmal látták magukat, főképp miután a várból remélt segítség mindenkinek meggyőződése szerint soká többé nem késhetett, s a jó szerémi bora férfiak keblét szokatlan vitészség lángjaival tölté el, de hősi erényeik nem tétettek próbára még most sem. Mielőtt még a kovácslegény lábát a kapun átemelhette volna, s mielőtt az utána mászók annak tetejére érhettek, s így a védelmezőknek alabárgyaik használására alkalmat adtak, hátulról lárma támadt. Helyet! Helyet a pesti vezérnek! Vissza a kaputól, a vezér jön! Így hangzott sok szó, s kik fölfelé kapaszkodtak, annál készebben engedtek-e parancsnak, mint hogy mászás közben a kapuhoz közelgő védelmezők fegyvereit észrevevék, és a merény folytatásához elveszték kedvüket. Vissza, vissza, szerencsétlenek, kiállt a száleresi, ki néhány legény kíséretében a sokaságon áttörve most a kert kapuhoz ért, míg a tömeg részint bámulva, részint megijedve csendesen visszavonult. Azon tanácskozás után, mely saját házában tartatott, s melynek olvasóim tanúi voltak, Száleresi meggyőződött, miként vezértársai vétkes föltételeinek többé ellent állnia nem lehet, s elhatározza magát, hogy seregével együtt a keresztesektől elválik. Miután tervét több polgárokkal közli, s hogy seregeinek rábeszélésére segédökkel éljen, velük együtt este a táborba jött, képzeletni borzadását, melyel a hírt vevé, hogy azok állítólag saját parancsára telegdi kerti lakának megtámadására indultak ki. Félig magánkívül sietett Budára, eltökéletten, hogy élte veszélyeztetésével is akadályoztatni fogja a merényt. Hogy merész lettétek a közcsendet ekként felzavarni? Ki vezetett a rabláshoz? Kérde a legnagyobb indulattal a mellette állók egyikétől, kiben egyik boltos legényét ismeré meg. András, volt ennek remegő válasza. Igen, András, András, ismétlék többen a körülállók között. Kegyelmed nevébe hív, másképp nem is jöttünk volna. András,
Hol van András? Kiállta az előbbi a legnagyobb fölgerjedésben, midőn egyszerre leányát látá maga mellett. Ne kérdezz tovább, mondá Klári suttogva, midőn apja kezét ragadá meg. Mindennek én magam vagyok oka. De, kérdé apja eliszonyodva, én apám, megcsaltalak. Ma éjjel Ártándi nálam volt, szerelmét bírom. Apja őt még gyermekkorában Fruzsinával jegyezte el. Csak ő akadálya boldogságomnak. Kényszeríteni akartam, hogy mondjon le kedvesemről, de az Istenért ne kérdezz, küld el e szörnyű embereket, hisz én nem akartam őt megölni. Megőrültél, kérde apja még egyszer. Elbódított a félelem. Nem, nem, apám, csak siess, im újra zúgni kezdenek, küld el őket. A zavar töredékekből Száleresi nem érti az egésznek összefüggését. Hogy leányát újra kérje, arra nem volt ideje. S fennhangon fenyegetve parancsolá, hogy a csoportozók széledjenek el. Vissza, vissza innen semmire valók, kiállta egész erejével. Aki nem követi, azonnal vezérét felakasztatom. András és néhány boltos legények rég engedelmességhez szokva, mert urukhoz közelebb állottak, nem merészkedtek parancsát megvetni, és alázatosan leereszték fegyvereiket. De Száleresi nem ismeri a népet, midőn hívé, hogy vezéri címes parancsoló szózata a többiekre hasonló hatást tend. Első pillanatban a sokaság hallgatott, s mint mindig, ha valaki elég bátors neki parancsolni, mert engedelmeskedett. De mihelyt az első meglepetés elmúlt, a tömeg zúgolódni kezdett. Nem megyünk, le Telegdivel és barátaival, törjétek fel a kapukat, voltak a szózatok, miket Száleresi a tompa morajból mindig világosabban kihallott, míg a zaj közelgő fergetekként mindig hatalmasabbá növekedett, és az általános ordítás minden egyes szózatot érthetetlenné tett. András és néhány legény látva urok veszélyét elébe álltak, hogy az ellene rohanó tömeget visszatartóztassák, de kérelmeik sem őt nem bírhatták arra, hogy távozzék helyéről, melyet a kapu előtt elfoglalt kivont kardjával védelmezni készült, sem a tömeget, hogy visszavonuljon. De uram, kiállta András, halál fiai vagyunk, ha tovább itt maradunk. Legyen vérem, lelkeden, gazember, kiállt a Száleresi félig magánkívül haragjában. Ha mind elhagynak, én a kaput védelmezve halok meg. Elhagyni nem fogjuk. S a százszor gazemberek volnánk is, kiállta András alabárdját fenyegetőleg emelve a megtámadók ellen. Aki vezérünket bántja, halálfia! A többi legények követték-e példát, kik a tömeg között legközelebb álltak, ilyetten visszanyomultak. Szeretném látni, kimerészel ellenállni vezére szavának, kiállt a Száleresi, ki föllépésének sikerét látva még bátrabbá vált. Nem ismertek-e? Száleresi Ambrus vagyok, e Szent Keresztes hat pesti osztályának vezére. De a vezér szavai a legközelebb állók körénél nem hatottak tovább, s kik azokat hallák, engedelmesség helyett zajongva emelik fegyvereiket, s újra előre nyomultak. Ne legyen vérontás köztünk, kiállta most ugyanazon paraszt, ki előbb a kovács legénnyel a kapu átmászására elsőnek ajánlkozott. Kerestesek vagyunk valamennyien. Hadd szóljak ezekkel az emberekkel. Te vezér, bárki légy, szólt mély hangon, midőn a többiek helyet csinálván Száleresi elébe lépett. Nem szomjúzunk véred után, menj békével és hadd a házat nyugodtan, míg betelnek rajta az írás szavai. Kő nem fog maradni kövem, az úrnak népe elég ideig tűrt, de a gonosznak mérlege telve van, s te gyenge ember nem fogod Isten bosszuló karját feltartani. Menj békével, kiált egyrész, hisz hallod Isten akarja. Szerencsétlenek, mondá Száleresi, Isten titeket választott te bosszúja eszközeiül. A vad indulat, mely kebleteket tölti, tőle jönne, s midőn rablásra, gyilkosságra készültök,
ti szent nevére mertek hivatkozni. S kire hivatkozzunk, ha nem Istenre, szólt az előbbi azon vadvallásos lelkesedéssel, mely Husz és a Pikárdok tanaival e hon népe között elterjedett. S ám bár hazánkban, hol az eretnekség hatalomra soha nem emelkedhetett, rejtekben maradt, mindamellett a nép között szintúgy felvala található, mint a szomszéd Csehországban. Erről különben ír Brutus is művének 98. lapján. S kihez folyamodjunk, ha nem Istenhez, miután a földön senki sincs, ki szavunkat meghallgatná? S nem üdvözítőnk zászlóihoz gyűltünk-e össze, s nem az ő szavát követjük-e midőn keblünk belszózatának engedünk? Isten erőt, s türelmet ad a nekünk, s mi elviseltük terhünket nyugodtan s ellentmondás nélkül. Mi tűrtünk, mennyit soha ember nem tűrt még, de midőn türelmünk elfogyott, s éghez emelve kezeinket irgalomért könyörögtünk. Nem adá-e Isten maga e fegyvereket kezeinkbe, hogy kiírtsuk a gazt, mely Istennek szép embervetését eddig elnyomá? Nem gyújta-e lángokat kebleinkbe, hogy mint Szodoma és Gomora fölött az égő tűz eláradjon-e romlottság tanyája fölött? S a kevé fajból, mely parancsait megveti, nyom ne maradjon a világon. Menj békével, Ambrus, s a munkánkban vonakodol részt venni, ne nézz vissza e helyre, nehogy lót nejeként oszloppá légy, ha Isten szörnyű bosszúját látod, melyet gyenge szemed elbírni nem tud. Menj békével, Száleresi, szólt a nép. Isten bosszuló karját az ember gyenge keze nem tarthatja fel. Nem fogok vitatkozni veled, mond Száleresi, ki észrevevi a hatást, melyet a vakbuzgó szónok szavai a tömegre tevének, nem akará őt új beszédre ingerelni. Szavaidból látom, hogy azon szerencsétlenekhez tartozol, kiket az átkozott cseh eretnekség hálóiba kerített, kik bújdosva hazánkban az igazság sújtókarját eddig ki tudták kerülni. Hozzátok fordulok, Jámbor keresztjének, kik szent vallástokhoz ragaszkodtok, kik a husziták, pikárdok, adamiták csábításaitól megtudtátok őrizni lelketeket, kiket a prágai pest is még meg nem ragadott. Gáspár jól beszélt, szakítáit félbe a szólót több hang a tömeg közül. Gáspár nem eretnek, szóljon helyettünk ő! Ő a legidősebb! Honfitársaim, folytatá Száleresi, ne hagyjátok magatokat elragadtatni gonosz csábítók által. Ön vesztetekbe rohantok, vagy remélhettek-e jót ívezetők alatt? Az Úr maga fogja vezetni népeit, szólt ismét Gáspár. Hatalmas karának világi bölcsességre nincs szüksége, midőn népét a hatalmas egyiptomi fogságból megszabadítá. Tűzoszlopba öltözve ő maga vezeté át Izraelt a pusztaságon. S így lesz most. Kiket világi fogalmak szerint vezéreknek mondasz, azok csak az elsők, kik szavát meghalva utána indultak. Az Úr szava világosan felszólalt közöttünk. Nem látjátok-e éjjelenként a nagy üstököst, mely hosszú vörös sugárokkal az ország fölött átvonul? Veszélyt jósol, azt mondják az írástudók. Igen, veszélyt e föld hatalmasainak, de a népnek örömet. Ha Isten a csillagokat, melyek éjünket felvilágosítják, egyel megszaporítá, a népnek nincs mitől tartania. Jaj annak, ki ha az Úr hívá, kapához és ásóhoz fogni nem akar, a hanyag munkásnak bére örök kárhozat. Rajta, rajta, törjétek fel a kapukat, zúgott a nép, levele, aki ellentáll, Gáspárt kövessük. Száleresi látta, hogy itt, hol a hiddű annyi aljas szenvedéllyel vegyül, a közérzületnek egyenesen ellenszegülni nem tanácsos, és
azért, mihelyt a csend ismét kissé helyreállt, nem tagadva többé a bosszú jogszerűségét, melyet a parasztok uraikon állani készültek, csak arra tevé őket figyelmessé, miként az, kinek háza ostromához készülnek, semmiképp sem tette magát e bosszúra érdemessé. Álljatok bosszút, ha lelkiismeretetek engedi, szólt lelkesedve, de álljatok bosszút azokon, kiknek üldözéseit szenvedtétek. Telegdi a népet soha nem zsarolá. Senki sincs, ki ellene panaszt emelhetne. S miért fordítjátok fegyvereiteket éppen az ellen, kiben eddig egyetlen pártfogótokat találtátok? Ellenezte a keresztes hadot. Ő se jobb a többinél. Dózsa és Lőrinc úgy akarja, gyűlöljük, így szózatok, szakíták félbe a szólót. És ha Telegdit gyűlölitek, kiállt a száleresi minden erejét megfeszít, vagy a mindig növekedő zaj között meghallassék, nem tudjátok-e, hogy Telegdit távol van? Igen, jó emberek, rászedettétek magatokat. Telegde nincs hon, az ország alsó részeiben utazik. Mit kerestek itt, hol csak ártatlan leányas nehány asszonyi rokonai laknak? Ezeken mások vétkeiért. Csak nem fogtok bosszút állani? Fogunk, szólt mély hangon Gáspár, és Száleresi borzadott az elhatározottságon, melyel e szó mondatott. Telegdi nem paraszt, kinek élténél egyebe nincs, és kin csak úgy állhatunk bosszút, ha ez egyet elvesszük. Nem szereti-e birtokát? Nem szereti-e leányát, rokonait? Nem fogja érzeni a csapást, mely őt ezektől megfosztja? Ki fogom írtani ivadékát, negyediziglen, szólt az úr, és szava teljesülni fog. Iszonyú ember, mit vétett neked, Telegdi? Kiállt a Száleresi, míg a tömeg felkiáltva kijelenté helyben hagyását. Mit vétett nekem, Telegdi? Kérdi az előbbi keserűen. És szavai, melyek eddig komolyak valának, minél tovább szólt, annál szenvedélyesbekké váltak. Gyűlölség, bosszúvágy, hiddű hangoztak beszédében, és a tömeged beszéde alatt mindig vadabb lelkesedés ragadta meg. Mit vétett nekem, Telegdi? Három fiam volt, s egy leányom. A lány urának rimája lett, s ismerni sem akarja többé szüleit. A fiúk közül kettő urának csatlósai között küzdve vérzett el a csatamezőn. Az utolsót, a legszebbiket, ki eszívnek több volt, mint élete az úr, mivel vadászaton rosszul hajtott, haragjában agyonlőtte. A tömeg között halk morgás hallatszott, mint a közelgő dagálynak első mozdulatai. Érzem, hogy szívem nem fogja megbírni, hogy a nyilat, melyet fiam vérző kebléből kivontam, mielőtt őt eltemettük, gyilkos a szívébe fogom döfni, ha tovább vele egy helyen maradok. Mivel nem akartam vétkezni Isten szent parancsa ellen, mely ölni tilt, elhagyám születésem helyét. Éjszaka szöktünk, mint a gonosztevők, mi ártatlanok, a gonosztevő elől, otthagyva házunkat, irtásainkat, otthagyva utolsó gyermekünk sírját, melyet a tavasz még fűvel sem takarhatott el, s mely midőn a temető mellett elmenénk, oly sötéten nézett ránk, begyepesedett társaik között, mintha a többi sírok ehhez képest nem is érdemlenék, hogy fölöttük keseregjünk. De az úrnak parasztra van szüksége, ki szántsa a földet, ki vágja az erdőt, az ártatlan vadakat ki hajtsa gyilkoló fegyvere elé. Erőszakkal visszahoztak, kötözve és verve. Nőm a kegyetlenkedés következtében meghalt, és oda fekteném fiam mellé, és elhagyva állok a világom. Ki a jobbágyok akkori állapotának ezen festését túlzottnak találná, azt akármelyik történetírónkra vagy törvénykönyvünkre utasítjuk. És mindezt rajtad, Telegdi követte el?
kérdés száleresi, eliszonyodva. Telegdi nem, válaszolt az előbbi. Nem az ő jószágán születtem, s így nem ő vala hóhérom. De nem úr-e ő is? Olyan, mint a többiek. Különben miért nem kelt volna fel a nép védelmére, midőn elnyomását látta? Az úr őcs öveit adta kezeim közé, és én rajta fogom állani bosszúmat. Vagy midőn két fiam fegyverfogásra kényszerítetett, az ki őket a csatában megölé, kérdezte-e, ki oka a küzdelemnek? Midőn uram a harmadikat meggyilkolta, visszatartóztatta-e karját a gondolat, hogy én, a szerencsétlen fiúnak apja, őt soha meg nem sértém. Őszhajam becsületesen töltött élete megmentette attól, hogy marhaként egy helyről a másikra ne hajtassam. Paraszt volt, ellenség. Kikérdi, midőn fegyverét ellene emeli, mi neves, mi szülőktől származott. Parasztok, és ez elég, hogy kínosztassanak. S legyen úgy, Isten és az ember gyermekei között szeretet nem lehet. Legyen gyűlölség, hát gyűlölség, míg az örökre ellenséges vagyok egyike kiirtatott. Telegdi úr, és ekéz most fegyvert szorít. Rajta, rajta keresztesek, kiáltott most a dühösségig felindult tömeghez fordulva. Hogy kő ne maradjon kövön, hogy a viperafaj kiirtassék harmad s negyediziglem. Rajta, rajta! Le az urakkal, vért vérért, nekünk bosszú kell, ordított az egész tömegvidőn, vad rendetlenségben a kapu felé tódult. Az általánossá vált szenvedély megragadta egyrészét azoknak is, kik Száleresi védelmére körülötte összegyűltek. És most Gáspárt s az utána tódulókat nem csak vissza nem tartóztaták, sőt segíték, midőn a kapura másztak. András és még néhány legény látva a veszélyt, Ambrus gazdát akarata ellen a földről felkapva, karjai között félrevivé. Iszonyú lárma támadt a kapu körül. Mint a tenger a vész erős karjaitól felzavarva ingadozni kezd, előbb lassan, de mindig magasuló habokban emelkedik, míg végre a fergetektől hajtva az óriási elem felcsap sziklapartjain, mintha a természettől helyezett határokon túl akarna hágni, s dühében, melyel tajtékzó hullámai ég felé emelkednek, vizet vegyítve a szárazfölddel, vissza akarna térni a nagy káoszba, honnan az úr szavára egykor külön választatott. Így zúgott, így ordított a nép. Megragadva szenvedélyek fergetege által az egész tömeg vad rendetlenségben nyomult a kapu felé, melyen Gáspár és a csoport legmerészebbjei mindig magasabbra emelkedtek. Száleresik itt András és társai a küzdelem helyétől félrevittek. Hasztalan iparkodott jelek és szavak által a felbőszült tömeget visszatartani. Körülte csoportozó hívei éjjel rivalgásokkal eltakarták feddőszavait, s a szerencsétlennek magasabb helyről kell látni az iszonyúságokat, melyek nevében, és mint híreszteltetni fog, vezérlete alatt követtettek el, ám bár ha vérét ontaná, azoknak megakadályoztatása hatalmában nem állana. A védelmezőknek helyzete ez alatt több, mint kétségessé vált. Bármi erősnek mutatkozott is a vaskapu, mely a megtámadókat eddig visszatartóztatá, s bár a jó szerémibor mindig több, sőt majdnem szer fölötti lelkesedést terjeszte a cselédek között, a csatlós több hadat látott, mint sem ne tudná, hogy így nagy küzdés között neki dühösödött tömegnek elvégre semmi sem képes ellent állani, de férfiasan meg akará állani helyét, s mint bajnokhoz illik küzdve bevárni végzetét. Éde, akinek lelke van, kiállta fölemelve alabárgyát. Csak másszatok fel, majd mi lesegítünk amúgy parasztosan, mint vasvillával a zsupot.
Bátorítva vezetőjük példája által a többi cselédek fenyegetően emelték fegyvereiket, kétségbe esett védelemre készülve, mint kik életükért küzdenek. A vad zajra, mely a kapu meget támadt, a hozzájuk felnyúló fegyverek látására a megtámadóik elsői egy percig megálltak, és Gáspár megszólítá a védelmezőket. Csendet egy percig, mondta erős hangon, melynek hallására a zaj azonnal elnémult. Cselédek vagytok, nem de? Igen, Telegdi István őnagysága cselédei vagyunk. Mit akartok tőlünk? Volt a csatlós válasza. Nyissátok fel a kaput, és menjetek békében, hová tetszik, mondta ismét az előbbi. Mi a nemesség ellen emeltük fegyvereinket. Cselédekkel nincs dolgunk. Szolgák vagytok ti, mint mi magunk. Miért küzdjünk egymás ellen? Nyissátok fel a kaput, és nincs mit félnetek a szent keresztes hadvitézeitől. Nyissuk fel a kaput, suttogának többen a csatlós körül. És ő maga sokkal jobban átlátta a védelem reménytelenségét, hogy sem a menekülés emódját ne fogadnál örömmel. Hisz Fruzsina kisasszony megmenekedett, így vigasztalá magát, bizony holmi almáriumért, bármennyi drágaság volna benne, én se üttetem magamat agyom. De mondál fennszóval, ki kezeskedik érette, hogyha a kaput felnyitjuk, bántásunk nem lesz. Esküszünk az egy élő istenre, s Istennek minden szenteire, válaszolt amaz esküre fölemelvén kezét. Ha a kaput önként felnyitjátok, senkinek a cselédek közül nem lesz bántása. Esküszünk, esküszünk, ismétli a tömeg kezeit ég felé emelve. Nyissátok fel a kaput, és menjetek békével! És egy pillanatig ünnepélyes csend uralkodott. Fogadjátok el az ajánlatot, sürgeti András, és maga Száleresi is, ki így legalább a vérontást remélé elkerülhetőnek. Már bizén azt hiszem, válaszolta csatlós, miután körültekintve követőinek készségét az ajánlat elfogadására észrevevé, a lehetetlent Telegdi István őnagysága sem kívánhatja tőlünk. Ha maga itt volna, hatszor megölhetnétek inkább, hogy sem szemeim előtt valaki kulcshoz nyúljon. De így a szólót itt lőfegyver durranása szakítá félbe, melyre a kapun belül és kívülállók egyaránt megrezzentek. Gáspár ki, hogy a kapu fölött kiálló lándzsákat kikerülje, a kapu szárfán fogott helyett, s itt vár rá ajánlata sikerét, a lövésre feljajdult, és a következő percben véresen zuhant le néhány társainak karjai közé, kik közelében maradtak. Míg a megtámadók nagyobb része a még ekkorban főképp parasztok előtt szokatlan fegyver durranására futásnak indult. E váratlan zavarnak oka a kapus vala, kinek az öreg csatós a házban talált második puskát átadá, s ki a szokatlanul jó és erős bortól megrészegedve, midőn a kertkapunál támad zajra, a ház hátulsó részéről, hol néhány cseléddel helyet fogott, ide sietett, fegyverét a kapura mászott megtámadók ellen kisüté, anélkül, hogy a beállott békésebb irányt sejtítené. Elárultak, kiálták Gáspár végső erővel. Bosszút, barátaim, véres bosszút, egy se maradjon meg az álnok fajból. E szavakat erejének végső megfeszítésével mondotta. Kiáltását nehéz vonaglás követte, kevés pillanat, és Gáspár meretten feküdt társainak karjai között. A rémülés, melyet a kapus szerencsétlen lövése okozott azok között, kik ellen irányozva volt, nem volt nagyobb annál, mely a kapu körül összegyűlt cselédeket megragadta. S midőn a csatlós az első meglepetés után visszafordult,
s követőit kétségbeesett védelemre akará inteni, melynél számukra más menekülési lehetőség nincs, bámulva látta, hogy magára hagyatott. A csatlós átkozva sorsát, miután a kaput egymaga meg nem védelmezheti, a többiek után a házhoz vonult vissza. Nem tartott soká a rémülés, melyet a lövés a megtámadók között első pillanatban okozott, s mely rövid időre minden ajkat elnémíta. És miután Gáspár végszavai elhangzottak, s azok, kiknek karjai között kimúlt véres testét fölemelve a népnek mutaták, iszonyú düragadta meg az egész tömeget. Bér folyt! Bér, bér, bér! Kiáltott száz hang. Bosszút! És az egész sokaság, ugyanazon szenvedélytől megragadva, vadul rohant a védelmezőktől elhagyott kapu felé, s mi előbb majdnem legyőzhetetlen nehézségnek látszott, az ez általános fölgeredés között egy pillanatban vitetett véghez. Egyik segíti a másikat, s ki erejét lankadni érzi, a száz bíztató szózat új küzdelemre hívá fel, hol egy fáradtan visszavonult, új, erősebb követő fogál a helyét. A magas kapun áthágtak, nehéz kalapács és bárdütések leverték lakatját, s nyikorogva megnyíló szárnyakon diadalt harsogva tódult be a vadcsoport. A természet minden elemeit könnyebb feltartani dühökben, mint az embert, ha szenvedélyeitől elragadva bizonyos irányban megindult. És Száleresiki Andrással, s még néhány hívén körülötte maradt követővel e csoportot a házhoz követé, hamar átlátá fáradozásainak hasztalanságát. A bosszú után lihegő, és annyi hasztalan erőlködés által az őrültségig felizgatott tömeget feltartani nem állott senkinek sem hatalmában. S a Száleresit követői erővel a küzdők köréből félre nem ragadják, és a terem egyik szegletében körülötte kört nem képeznek, ő vérével lakolt volna az erőlködés miatt, melyel a ház lakóit a nép dühétől megvédeni iparkodott. A csatlós és a férfi cselédek nagyobb része már az első teremben megölettek. Drágán adták el éltöket, de a szám hasztalanná tett minden ellenállást. A védők vérükben feküdtek a terem márvány talaján, s a támadók ajtót ajtó után feltörve szobáról szobára folytatták a szörnyű munkát. Telegdi lányát keresék. Kikutattak minden szegletet, hol rejteket gyaníthatának, s minden lépés, melyel magukat ereményben csalatva látták, dühösségüket csak növelé. Asszonyok egy pár agg, ki Telegdi házában a kegyelem kenyerét evé, a cselédek gyermekei, kik szüleikkel a szobákban menedéket kerestek, minden élő teremtés a felbőszült tömeg bosszújának áldozatott fel. Vért, vért, bosszút Gáspárért így ordítának. És miután senki sem volt, ki ellen gyilkos fegyvereiket fordíthatnák, a vérrel fertőztetett szobákban körültekintve, a gazdag bútorzat más, még aljasabb szenvedélyeket ébresztve szíveikben. Raboljuk ki a házat, minek annyi drágaság ott, hol csak halottakat hagyján, kiállt a több szózat egyszerre. És a tömeg már készült elfogadni a tanácsot, midőn nehányan a vezetők közül annak megakadályoztatására szólaltak fel. A szent keresztes hadak bajnokai rablókká váljanak-e, kiállt a vad lelkesedéssel egy a parasztok között, ki Gáspár halála óta a bosszút állók között legtöbb kegyetlenséget mutatott, s éppen ennél fogva, mint egy vezéri tekintélyt nyert. Azt mondják-e felőlünk, hogy ocsmány birtokért nyúltunk fegyverhez? Nem! Mint Istennek bosszuló angyala, mi ki fogjuk írtani első szülöttjeiket, de nem nyúlunk igazságtalanul felhalmozott kincseikhez. Nekünk vér kell, nem arany. E szavak első pillanatban hatással voltak azokra, akik a szólót körülállák. De e hatás sem azokra, akikben a többi szobákban hasonló gondolatok támadtak, sem hosszabb időre nem terjedhetett ki.
S e vezér, mint előbb Száleresi hamar meggyőződött, hogy a tömeget, melyet szenvedélyei megragadtak, egyes ember nem kormányozhatja többé. Itt van Telegdi szobája, a legnagyobb drágaságok itt lesznek. Törjétek fel a szekrényeket, kiáltná egyszerre több hang a mellékszobából ide tóduló tömeg között. Vissza innen, aki életét szereti, kiállt a bárgyát fölemelve az előbbi. A keresztesek szent hada véres bosszút áll, de nem rabol. A tömeg a fenyegetésre fölemelt karja előtt visszavonult, s egy pillanatra ismét csendlőn. Mit nektek ez arany, e kincsek és drágaságok? Nem emeltük-e fel fegyvereinket azért, hogy Istennek országát állapítsuk meg a földön? És ti, mint Izrael népe a pusztában, újra aranybálványokat kerestek, hogy előttük leborulva imádjátok azokat. Igazság, jól szól, mondá nehány a körülötte állók közül. A többiek hallgattak, vagy rosszalva csóválták fejeiket. Egységet akartok, folytatá az előbbi. Testvéri egyetértést, ássatok a föld mélyébe mindent, mit apáink kincsnek tartottak, míg gazdagabbak és szegényebbek lesznek közöttetek, míg az, ki arannyal hímzett ruhában jár, felebarátinak irigységén gyönyörködik, egyetértés nem lesz köztetek. A különbség, mely az úr és szolga között létezik, fenn fog állani mindaddig, míg a csillogó arany a termékeny földnél többre becsültetik. Jó beszél, mondá ismét nehány hang. Magának akarja tartani a kincseket, kiállta egy erős hang hátulról. S azok, kik szavait helyben hagyják, cinkosai! Magának akarja tartani a kincseket, ordít a tömeg. Levele, le cinkosaival! A szónok, kinek egész hatása ez egy gyanúsítás által semmivé tétetett, dühösen fölemelé bárgyát a tömeg közé nyomult, hogy ellenén bosszút álljon. De a szorongatás szándékának kivitelét lehetetlenné tevé, és csak annak köszönheti, hogy néhány pártolójával együtt a bőszültek bosszúja elől menekülhetett, mivel a rablás minden figyelmet elfoglalt. Nehéz volna leírni az állapotot, melybe Telegdinek egykoroly csöndes lakása egy rövid óranegyed alatt jutott. A márvány talajokon holt testek, a drága keleti szőnyegek vidor színei fölött nagy vérfoltok, feltört szekrények, leroncsolt kárpitok, átdöfött képek, megcsonkított márványszobrok, s minden romok között az őrjöngő sokaság, melyet egyes rongyokért ott egy ezüst billikon vagy a szekrényekben talált pár darab arany körül vitatkozik, lármáz, verekedni kezd. A bor, mely a feltörött pincéből felhozva, a dühöngők között nagy edényekben szétosztatott, az emberei érzelmek hátralevő szikráit végképp elfojtá, és míg egy része a préda fölött szörnyű szitkok között küzdésre készül, addig a másik, néhány asszonnyal, kik a megtámadókat a táborból követték, s velük diadalmok ünnepét ülik, részeg énekeket hangoztat, stánc és víg kurjongatásokkal holt testek fölött tivornyát kezd. De forduljunk el e képtől. Ha valamely nép, mely elnyomói által századokon át állati aljasságban tartatott, midőn láncait széttöri, mert nem neveltetett szabadságra, csak féktelenségben keresi hosszú szenvedéseinek pótlékát, ha emlékei erősebbek reményeinél és az első szükség, melynek kielégítését keresi, múltsértések véres megbosszulása, ott az igazságos történetíró a bajnak okait látva mentségeket talál. De hol az emberi természetnek állati része nemesebb érzelmein diadalmaskodott, hol az, mi nemünk méltóságát teszi, vad indulatok zajában egészen elnémult, a művésznek nincs mit keresni. Olvasóink képzelő tehetségére bízzuk a részletek leírását. A legnagyobb zaj között egyszerre rendkívüli világosság terjedett el a ház körül. Mi ez? Kiállta rögtön a sok hang. A ház ég, ordított be az ablakon valaki. Fusson, aki tud!
E szóra, melynek igazságát az elterjedő füstszag bizonyítá, az egész tömeget leírhatatlan rémülés ragadta meg. A vitatkozók elejték a tárgyakat, melyekért küzdeni készültek. A részegek kiózanodtak, és minden vad rendetlenségben nyomult az ajtók s ablakok felé, honnan sötét füstfelhők nyomultak be a szobába. Helyet, az ellenség ránk tört, megégünk, segítsetek! Így szavak, melyek közé a szorongatottak jajkiáltásai vegyültek, hangoztak minden oldalról, míg a tömeg minden ajtón s ablakon kitörve végre ismét a kertben együtt találta magát, s bámulva nézte a magas lángokat, melyek vörös füstgomolyagok között ég felé emelkedtek. Menjünk! Szólt most ugyanazon férfiú, ki a kereszteseket előbb a ház kirablásától vissza akará tartóztatni, és ki mivel szándékát másképp nem viheté ki, az társaival a közzavar között maga gyújtá fel. Itt nincs dolgunk többé. Nem messze innen a drágfiak kerti laka áll, közel hozzá Bebekeké, új laki háza és a nádor mulatóhelye. Tűzzük ki a veres lobogóját tetejük fölött. A népnek Telegdi Istvánon kívül több ellensége van. Az éj a napnál világosabbá válik, ha szenvedéseinket mindenütt úgy bosszuljuk meg, mint itt. Gyerünk Isten nevében! A sokaság harsányan kijelenti helyben hagyását, és vezére után indult. A ház körül minden ismét csendes lőn, csak a tűznek pattogása és a lángokkal játszó szél szakítá félbe a hallgatást, mely ennyi zaj után a környéket eltölti. Három ember maradt csak a kertben. Száleresik, itt András a teremből erővel kivezetett, és ki kétségbe esetten egy fához támaszkodva nézi a terjedő lángokat. András maga és Klári, ki miután teremből terembe sietve Fruzsinát sehol sem találta, és meneküléséről meggyőződött, a kertbe vonult és borzadással gondola át a szörnyű dolgokat, melyeket ő maga idézett elő. Sokáig álltak így hallgatva, végre Száleresi, mint egy álomból ébredve körültekintett, s midőn meglátá leányát, elborzadott. Klári, szólt remegő hangon, e nap a föld legszerencsétlenebb emberévé tett. Polgári állásom, becsületem, lelkem nyugalma, minden elveszett. Mondd, te vagy-e oka mindennek? Isten úgy segítsen végső órádban, mint apádnak igazat mondasz. Klári hallgatott, András könyvtelt szemekkel magát akará a szerencsétlenség szerzőjének vallani. Szólj igazán, leányom, mondta ismét az előbbi, és szava elárulá belső megindulását. Nem, de miket előbb mondál, nem igazak. Ennyi borzasztó dolognak látása elkábítá eszedet, te e szörnyetegnek tettében nem valál részes, ugye? Nagy fölgerjedés pillanataiban az igazság erővel utat tör ajkainkon. S Klári nemesebb természetű lény, valamint sem, hogy önbűnét másra hárítsa, ha bár az, mint András, önmaga ajánlkoznék áldozatul. Én valék, apám, szólt elhatározott hangon a hölgy, ki Andrást annak, mit tett, elkövetésére bírta. Én magamtól borzadok, de saját cselekvéseimnek más ne szenvedje büntetését. Szerelmem, s légy hát elátkozott, szakítá félbe, magán kívül indulatában Száleresi leányát. S legyen azon szerelem, melyért mindent feláldozál, kínja életednek. Bújdossál Isten és emberek elől e világon, és ne legyen helyed, hol fáradtan lehajtanád fejedet, melyen apád átkanyugszik. Soha míg élek, házam küszöbén ne lépjenek át lábaid. Az utolsó koldus kedvesebb vendége lakomnak, mint te,
ki a születésed által örökre meggyaláztad. Száleresi elrohant. Elátkozott. Kiárt a Klári, és aléltan András karjai közé rogyott. A házfödele leégett, a gerendák iszonyú robajjal a szobába zuhantak, s az ablakon át terjeszték fényüket. De Klári nem hallott semmit, magán kívül feküdt az egyetlen ember karjai között, ki hozzá e világon még hív maradt.